Hát... Elkezdem. Ez egy ilyen kis, hogy is mondjam, bemutatkozó videó. Igazából nem nagy cucc. Itt még nincs bekapcsolva a streamer mód, meg ezek a hülyeségek. De nem is értem, hogy mi értelme van ennek. Szóval, ja. És igazából ezt elég régóta terveztem. Nem tudtam, hogy ez meddig fog elfajulni. Hát igen. Tehát egy kis német 6.7 azért most egy meccs belefér szerintem. Igazából annyira jó nem vagyok a játékba, de megpróbálom a legjobbat kihozni ebből a meccsből. Hát nem olyan jó map, de mondom, a legjobbakat ki lehet belőle hozni. Megpróbálom. Egy pillanat. Na így. Talán egy picit hangosabb lesz. Nem is tudom, hogy mit várjak egyelőre. Elég rég játszottam már. Így vissza kell rázódni a lendületbe. És amint látjátok, ez egy jó kis normális tier. Igazából azzal nincs probléma, úgyhogy be is visszük legyen a Tiger 2. És meglátjuk, mi lesz, ugye. Kicsit... azt gondolom. Nem, jó van. Jaj, mi történik? Kicsit meg van őrülve a játékom. Na most. Jézusom, mik vannak itt. Az ellenségben Oroszország és az Szovjetunió van, tehát hogy nem tudom, mit várjak ezektől. Kérdéses az a helyzet. Igen, hát... már megy a beszélgetés a chaten. Kapott egy kis remodellt egyébként a Tiger 2-ben az update-ben. Annyira nem látom. Szóval, hogy beléptem egyből, láttam, hogy ezek a gyönyörű dekorációk, amik itt vannak a járgányon, azok el vannak tűnve. Hopp, ez egy kicsit elég hangos. Picit lejjebb vesszük a dolgokat. Igen, ha haltabozok, akkor a Google-t nyitja meg, mert egyelőre nem állítottam be semmit. Én kis amatőr vagyok még, de meglátjuk, mi lesz ebből. Egy meccs talán belefér. Na, keressük az ellenfeleket, az ellenségeket. Hopp. Bolondba a kis Németország. Na, érkezik a mozgó Fortress. Ez lehet, hogy túl hangos egyébként. Igen, egyébként a Tiger 2 az oldalban eléggé fájdalmas, hogyha eltalálnak. Nem örülnék. Minél gyorsabban be kell húzódni a házak közé, ez annyira nem egy rossz. Hopp. És itt már hallom is az ellenfeleket, ugye nyilván oroszok. Ezt szerintem nem intézte el. Ilyes kettőcske. Erre kukkantunk.
Ajjaj. Nem 41-et, azt szétkapták. Ez az IS-2, ez kicsit veszélyes itt erre a útrészre nézve. Nem is kicsit. Hopp, hát azt nem vettem észre. Hát nem baj. Hát erről beszélek. Annyira azért nem vagyok jó ebbe. Visszahozzuk a bulldogot. Nyilván a legjobb lőszerrel. Ezen is rajta van egy csudjálatos dekoráció. Nyilván kell. Ennélkül egy tapottat se. Egyértelműen. Száguldunk a csatatérre. Olyan gyorsan csak lehet. Már mennyire a fák engedik ugye a top tier anti-airek. Kíváncsi vagyok, az a Susa SP megpusztultál már. Annak nem örülnék, hogyha nem. Az az IS-2 viszont még mindig ott van, ami zavar. Ugye nem tudom pontosan, hogy mi lesz, hogyan lesz. Ezt az IS-2-t meg kéne büntetni a bűneiért, de nem merek ráflankelni, mert kicsit light tonkkal nem olyan. Majd az M51 megoldja. Hopp, mondom. Nem, az a Susa SP még mindig ott van. Igen, az a Susa SP elég veszélyes. Na majd a Zsu-50 kirepült a motorja. Akkor... mit hallok? Csapattársat. Itt az az M109 volt valószínűleg. Remélem az az oroszféle T-34, mert nem örülnék neki, hogyha nem az lenne. Kicsit sem. Igen, az egy... szia, mi a helyzet? Hát ezt elrontottad, öcsém. Ezt nagyon elrontottad, öcsém. Hopp, hát ez... Super Hellcat. Csak a szokásos, ugye? Valószínűleg nem fogok tudni, így van. Hát én ki is estem a csatából, hát ennyi. Erről beszélek, annyira nem vagyok jó. Szóval... így egy kis bemutatkozás, meg mutatom, hogy mennyire vagyok jó a játékban, ugye, de hát egyáltalán nem. Amint ez látszott, elrontottam azt a lövést. De igazából azért, kicsit befagyott. Azért remélem, hogy élvezni fogjátok a contentet, már amennyien megnézitek ezt a videót. És akkor így ezt le is zárnám. Napá!